Ja! Lejött a Hiller tenger, Lackó bácsi megszereti. Nem repül? Mindjárt? Mindjárt repül. Föltesszük rá a Hiller tengert. Így. Adunk neki gázot. Repülő! Hopp, itt egy valami. Egy lapát. Király! Jó, megállt. Még forog! Nem megállt. Megállt! Forog! Forog! Kijött az a... Jaj! Ráléptem! Na jó, vége a műsornak. Mazd meg! Tudod a másik mellé. Itt a másik, a párja.